Sziasztok, én Ferike vagyok, a többit meg majd úgyis meglátjátok. Ja. Sziasztok! A beköszönést ezt külön készítem el, tehát ezért én még jelenleg itt nem köszöntem be, de a videóban valószínűleg látni fogjátok, ha sikerül bevágjam. Ö, más nem, nem, ez van. Szóval ez egy túlélő sorozat lesz, amiben nem az a lényeg, hogy nem haltok meg, hanem csak annyi, hogy túlélőzünk és kész. És már kell ilyen is. Ugye? Úgyhogy mi más is kezdhetnénk, mint a favágással. Jó? Aztán igen, csinálunk ilyent. Kettő nem kellett volna, de mindegy. Fölösleges ezeket itt. Jó. Ö, mi fog kelleni nekünk még? Igen. Ö, egy cselkány. És akkor itt lemegyünk. Kijövünk. Kőcselkány. Jó. Ez nem is fog kelleni. Szuper. Kicsikét tovább megyünk. Ezt majd lerakom, mert ez most minek kell, érted? Ó, tehén, most nagyon sajnálom tehén, de most bántanom kell téged. Jó. Ide rakom ezeket. Szia. Na jó, menjünk arrébb. Nyírfát is szedhetünk amúgy, végül is. Amúgy, ja. Nem kézzel kellene, hanem legalább szedjünk egy kis követ. Ó, szia. Majd ha lesz csontom, akkor kapsz kaját. Jó, ezeket elrakom. Botot is oda rakom, meg a cobblestone-t is. És akkor nem akarom hosszúra csinálni ezt a videót egyébként, mert ilyen 10 percnél tovább nem akarom tényleg húzni. Mi a szar? Ez mi a fene, ez az járat? Menjünk egy kicsit arrébb, és itt lássunk ugyanúgy. Mert akarok szedni nyírfát, de ahhoz kellene már bolt, mert nem akarom úgy szedni, mint egy csiga, hanem egy picikét legalább gyorsabb csiga legyen. Vas. Jé, már van vasunk is. Mert jól tettem, hogy leástam. Már van 2 vasam. Nagyon jó. Nem akar kijönni ez a zombi onnan, ugye? Remélem. Aztán akkor... mit akartam csinálni? Baltát. De már ezt is könnyebben kiszedhetem. És igen, egyébként engedélyezve vannak a csalások, meg a Keep Inventory True is be van kapcsolva, hogy annyit jelent, hogy nem fogom elveszíteni halálom után a cuccaimat, hanem megmaradanak. Ez ennyit jelent. Tehát vannak csalások, mert mondtam, hogy én hardkorozni nem fogok, tehát én egyetlen hardcore virágom nem lesz, azért, hogy elveszítsem valami hülye hiba miatt. Persze, ezt meghagyom a többi külföldi videósnak. Már ennyit a sebződöm?
Ez szomorú. Jó. Egyébként könnyűre van állítva igen a játék, mert én még nem tudok jól játszani, főleg nem telón. Én egyébként is Xboxos vagyok, de azon meg ugye tudni illik, hogy nem lehet, nem az, hogy nem lehet jól játszani, csak nehezebb, mint gépen, de én meg gépen nem tudok, mert ugye kiskoromtól kezdve végig csak játszottam Xboxon, úgyhogy én ott tudok jobban érvényesülni. Oké, nem tudom mennyi cobblestone-om van, de azért még kelleni fog, az biztos. Jó. Szia. Igen, pont szükségem van rád. Jó. Ebbe kell bemenjünk. Jó. Egyébként crafting table-be csinálhatnánk ilyet, igen. És ez kellhet is jelentős mértékben. Jó. Addig bányászom egy picit. Van két szuper tiszta kis vasacskám. Na most tovább kéne menjünk egy helyre, ahol nem tudom, van saplingem, ebből nem nincs. Ezt jó lenne pedig szerezni. Ebből egy darab saplinget, hogy itt van. Másszál kifele. Így és akkor ezt majd el fogjuk tudni ültetni. Jó. Ez milyen bajom havas, arra nem akarok menni. Találjon már el, na végre, megvan. Bekészítem magamnak ide az almámat, hogyha nagyon megéheznénk. Illetve úgy látom, hogy ebből bizony hajózás lesz. Mert hogy innen fogok nekiállni szarakodni a havas bajommal, mert a legrosszabb bajom a világon, az biztos. Úgyhogy egy hajót fogunk craftolni. Mivel nem tudom irányítani, ezért pont nekem találták ki. Aztán csak megyünk. Bocsi, hogyha néha recseg a mikrofon. Hát nem értünk túl sokáig. Menjél ki a partra, mert itt megesznek majd. Üssed már kifele. Jó, megvan. Akkor még aludnom is kéne majd. Jó, és aztán egyébként ide fogjuk valószínűleg építeni majd a bázisunkat valahova. Ja. Mert amúgy igaz, hogy van havas, amit én nem szeretek, de végül is van kétfajta faj is itt, meg hát ja. Ó, kaja.
Néni, gyere csak ki, gyere. Gyere! Maradsz! Meg vagy. Ja, szóval, hogy bárány. Bárány. Oppá. Oppá. Jó, szóval akkor következő részben ide fogjuk építeni. Ó, szia bárány. Dolbit nekem. Jobbjút, köszi. De akkor erre a része most ennyi lesz, mert nem akarok, hogy sokáig tartson egy részt, szóval körülbelül ilyen 10 vagy 8 perces videók lesznek kb. Erről. Úgyhogy sziasztok!